Jó napot, művész úr. De rég nem találkoztunk. Kézi csókolom, valóban. Engedje meg, hogy bemutassam. Az unokahúgom. Szegedről van itt pár napra. Jó napot, Emese vagyok. Ó, nagyon örülök. Szeretem Szegedet. A Kárász utca még mindig olyan szép. Kárász utca? Kárász utca, ja, persze. Gyönyörűek az épületek. Az épületek? Én a sok drága elegáns üzletre gondoltam. Ma is sétáló utca? Ja, igen. Nagyon jól lehet rajta sétálni. Hogy tetszik lenni? Köszönöm, meg vagyok. Épp ma beszélgettem egy kedves ismerősömmel magáról, meg Katinkáról. Hívtam. Katinka? Ki az a Katinka? Majd elmagyarázom. Próbáltam többször hívni telefonon, de nem is kapcsolják. Nagyon benne van a munkában. Katinka az az énekesnő, akiről mondtad, hogy milyen jó? Nem. Katinka az én unokahúgom. És újságíró, annak viszont nagyon jó. Tudja, kedves Emőke, Emese. Volt mindenféle szép terv Zoltán és Katinka között. És én sok reményt fűztem ezekhez a tervekhez. Jó, ez az a csaj, aki a dalszövegeket írja az új lemezünkhöz? Nem. Nagyon örülök, hogy találkoztunk. Kezi csókolom. Viszlát. Minden jót. Üzen valamit Katinkának? Mert holnap találkozom vele. Kész csókjaimat küldöm, de úgy is próbálkozom, amíg a telefonnal is. Kezi csókolom. Viszlát. Ki ez a Katinka? Nekem nem szóltál semmiféle Katinkáról. Most fönt elmagyarázom. Tudod, hogy nem szeretem az utcai jeleneteket.